már vissza, add vissza, add ide a lányom, te szemét! Add már vissza! Add vissza, megértetted? Ő az enyém! Az én lányom! Jaj, kérlek, nincs nálam a lányod! Én is csak most tudtam meg. Különben is miért hiszed, hogy pont nálam van? Mert te nyomorult, te vagy, csak is te vagy, akinek oka van elvenni tőlem! Na ide figyelj, nekem elegem van abból, hogy mindig engem akarsz mindenért! Hagyjam! Hol van Victoria? Hol van a lányom? Hol van a lányom? Hol van? Mondd meg! Nekem csak Viktor Manuel kell, nem pedig a lányod. Hagyj békén! Addig nem megyek el, amíg nem látom, hogy nincs nálad a lányom. Hát csak tessék, keresd meg. Kutasd át minden zugát nyugodtan a lakásnak, és győződj meg a saját szemeddel, hogy nincs itt a lányod. Igen, igen, pontosan ezt fogom tenni. Hülye liba! Vigyázz innen! Viktoria! Asszonyom, mi van ezzel a nővel? Nem, miatta ne aggódj. Úgyis mindjárt rájön, hogy nem hazudtam neki. Nincs miért aggódnom, mert nincs itt. Szerettem volna személyesen is megköszönni, hogy rámpákat tetettél mindenhová, hogy a mozgássérültek is szabadon közlekedhessenek a cégnél. Nem, semmit sem kell megköszönned. És azt is köszönöm, hogy munkát ajánlottál nekik. Ugyan már. Az a tény, hogy mozgássérültek, még nem jelenti azt, hogy nem tudnak dolgozni. Sajnos nem mindenki gondolkozik így. Általában észre sem vesznek. Ez rám nem vonatkozik. Én úgy gondolom, hogy mindenkinek egyenlő esélyek járnak. Na de elég. Annyira örülök, hogy ilyen jókedvűnek látlak és boldognak. A házasság csodát művelt veled. Nem panaszkodhatom. Artemio csodálatos, és nagyon szeretjük egymást. Viszont elszomorít, hogy még semmit sem tudunk Viktóriáról. Igen, ez egy rémálom. Bízzunk az Úrban, hogy előkerül. Borzasztó csapás lenne mindnyájunknak, ha elveszítenénk. De leginkább Krisztinának. Elégedett vagy? Most már elhiszed, hogy nincs nálam a lányod? Nincs itt a lányom. Akkor hol van? Nem hol tudom. Van? Nem kaptatok rejtélyes telefonhívásokat. Mit tudom én, nem kért valaki pénzt cserébe a lányodért? Jaj, nem. Senki se hívott fel, különben is nincsen pénzem. Neked nincs, de a férjemnek van. És mivel fogtad és világgá kürtölted, ő a lányod apja, nos, talán valakinek eszébe jutott, hogy így könnyen meggazdagodhatna. Viktoria! Engedjen be! Uram, Jézus! Nézze, nem látogatóba jöttem. Haza akarom vinni Krisztinát, nem akarom, hogy magával legyen. Talán megint megpróbálja megölni, mint amikor lelökte a lépcsőn. Maga megőrült. Nem tehetek arról, hogy Krisztina ügyetlen volt. Hallgass el! Ez az igazság, és azt is hagytad, hogy elrabolják ne a lányodat. Ne beszéljen így vele. Na jól van, most rögtön gyorsan tűnjetek innen. Menjünk, más gyere. Nem is hiányzott, semmi közöm a ti problémáitokhoz, értitek? Nem, te őrültél meg, könyörös csak neki nyugodtan, úgysem szeret téged. Mi történt? Hol voltatok? Elmentem Tamarához. Mi? Krisztina azt hitte, hogy talán Tamaránál van a kicsi. Na és mi történt? Semmi. Nem volt a lakásban, nem Tamaránál van, nincs nála. Igen, átkutattuk a lakást, minden férjének elmondom. Tessék. Jó estét. Van valami hír? Atyám, kétségbe vagyok esve. Nem találom a lányomat. Hol van? Hol lehet atyám? Hol a kislányom? Tente, baba, tente, kihűlt a kem. Ó, csak hogy végre itt vagy. Hát ez a bőrönd? Elmegyek, már is indulok. Felhívtak New Yorkból, hogy az apád nagyon rosszul van. Hogy mi történt? Azt mondták, hogy légzési nehézségei támadtak, és bevitték a kórházba, oda kell utaznom. Vele kell lennem, hogy segítsek. Most rögtön oda kell utaznom. Anyu, ezt nem teheted de... vele, most nem hagyhatsz engem itt egyedül. De... Most nekem kell segítened. Tamara, érts meg, kicsim. Az, amit most művelsz, az tiszta őrültség. Az életben van fontossági sorrend. Az apád most sokkal fontosabb, mint a te őrültséged. De anya, kérlek, én nem vagyok egy... Nem. Nincs semmi, de kicsim. Már is indulok New Yorkba. Te pedig azonnal vidd vissza ezt a kicsit az anyjához. Vissza kell adnod Krisztinának, amilyen gyorsan csak lehet. Krisztina, tudom, hogy most milyen nehéz perceket élsz át, de kérlek, ne veszítsd el a fejed. Nem bírom, atyám, nem bírom.
annyira félek, hogy soha többé nem láthatom a lányom. Nem, ez nem következhet be. Biztos, hogy vissza fogod kapni. De mikor? Mikor? Mikor kapom végre vissza a lányom? Mikor? Kérlek, nyugodj meg! Az úr nem vagy elég. A Guadalupe-i Szűz vigyázni fog rá. Ne aggódj! Mit keresel itt? Bent voltam a rendőrségen. Nagyon helyes. De ha akarsz valamit, előbb telefonálj ide. Beszélnem kell Krisztinával. Ne feledd, hogy én vagyok Victoria apja. De ne aggódj. Nem kettőnk miatt keresem őt. Ennek semmi köze a kapcsolatotokhoz. Ideje komolyan elbeszélgetnünk. Menjünk. Igazad van, anya. Abból csak baj lesz, ha nálam találják meg Viktor Manuel kislányát. A rendőrség már biztosan keresi őt, és ha nálad találják meg, akkor börtönben fogod végezni, és azt se én, se más nem fogja tudni megakadályozni. Ígérem, hogy amint lehet, visszaviszem neki. Ó, ez biztosan a taxi. Akkor megyek. Nem akarom lekésni a gépet, de az Isten szerelmére légy okos. Remélem, nem súlyos az apám állapota. Igen, igen, én is ezt remélem, kicsikém, de vidd vissza azt a picit, amint lehet. Ne akarj még nagyobb bajba keveredni, jó? Igen, jó utat. És puszilom apát, remélem meggyógyul. Igen, lányom, igen, de vidd vissza a kicsit. Igen, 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 vissza Istenem, fogom Istenem, vinni, mi lesz anya, velünk, még azt hiányzik, hogy gyerekrablással vádoljanak minket. Akkor most végre kettesben maradtunk. Azt hittem, komolyan mondtad, hogy megérted a fájdalmamat. Nem hazudtam. Komolyan mondtam, ezért is meséltem el neked, hogyan veszítettem el a fiamat. Hát akkor nem értem, most miért vagy ilyen? Viktor Manuel, úgy érzem, felnőtt férfiak vagyunk. Nem játszadozhatunk az érzelmeinkkel, sem Krisztináéval. Én szeretem őt, de ő téged szeret. Ahogy én is szeretem őt. Tudod, hogy sosem fogom elfelejteni. Pontosan ezért ne játszunk az érzelmeivel. Jobb lenne, ha nem kevernénk össze a dolgokat. Ti vagytok Victoria szülei, és én ezt tiszteletben is tartottam. De most arra kérlek, te is tarts tiszteletben, hogy Krisztina a mennyasszonyom. Tetszik vagy nem, összeházasodunk. Kérlek, lányom, ne esj kétségbe. Bátorság, hinned kell. Még meddig? Meddig kell még várnom, hogy végre megtudjak valamit róla, atyám? Figyelj, Krisz, ezt idd meg. Mi ez? Egy kis nyugtató tea, idd meg, Krisz. Nem akarok semmi olyat, amitől elalszom. Ez jót tesz neked, pihenned kell egy kicsit, hogy ne gondolj folyton arra, ami történt. Nem, nem akarom. Ébren kell maradnom. Valamit tennem kell, hogy megtaláljam a lányomat, nem érted? Igaza van. Kérlek, ne adjatok semmilyen nyugtatót neki. Elfelejtettem szólni, hogy itt járt Señora Luciana Duval. Señora Duval? Igen. Mit akart? Hát semmit, gondolom, megint csak zaklatni akart téged, vagy mi. Azt mondta, nagyon aggódik, és tudni akarta, hogy mi van a kicsivel. Ja, Istenem! Mikor ér véget ez a rémálom? Mikor találom már meg a lányomat? Mikor, atyám? Mikor? Mikor? Ami azt illeti, jobb is, hogy elment az anyám, mert már az idegeimre ment. Csak azt hajtogatta folyton, hogy vigyelek vissza téged. Igen. Tudod most, mit csinálok? Kitalálok valami jó kifogást Viktor Manuelnek, amiért nem megyek haza. Hm? Tudom már. Ssss! Aztán nehogy leess, és nehogy sírni kezdj, azt nem szabad. Hm? Anya, jaj, de jó, hogy még a gép indulása előtt elértelek. Csak szólni akartam, hogy néhány napig itt maradok. Mert gondolkoznom kell. Jobb, ha most egyedül vagyok. Igen, ha bármi van, akkor hív fel. Halló? Viktor Manuel, Tamara vagyok. Mit akarsz tőlem? Most értesítettek New Yorkból, hogy az apám nagyon rosszul van. Mi történt? Még nem tudjuk, de kórházban van.
Csak azért hívtalak, mert az anyámmal kell mennem. Már útban vagyunk a repülőtér felé. Miben segíthetek? Semmiben, köszönöm. Ha bármi kell, akkor majd én felhívlak, jó? Te csak keresd a lányodat, remélem, hogy meg lesz. Megyek, nehogy lekissem a gépet. Rendben. Vidd a hitelkártyádat, és ha segíthetek valamiben, kérlek, hívj fel. Igen, igen, viszlát. Ki telefonált? Ki volt az? Mondd, hogy megtudtál valamit Viktóriáról. Nem. Mondd meg, Viktor Manuel. Nem, amiatt hívtak. Tamara apja kórházban van, ezért azonnal el kellett utazni az anyjával. Azt hiszem, én megyek. De majd mindenütt kérdezősködöm, talán megtudok valamit. Akkor én is megyek. Lányom, imádkozni fogok érted. Az Úr legyen veled. Köszönöm, atyám. Rendben. Én is megyek, hát ha megtudok valamit. Ha megtudok valamit, azonnal szólok. Nehogy elfelejtsd, hívd fel, könyörgök neked. Legközelebb telefonálj, úgy jobb lesz. Láttam, hogy oltárt állítottak a guadalupai szűznek. Bevallhatom, hogy ez Don Agustin ötlete volt. Igen, és folyton arra kérjük, hogy tegyen csodát, és hozza vissza Viktóriát. Persze, nagyon jó ötletnek tartom, hogy gondoltak a szűzre, és nem csak léháskodnak itt, hiszen máshol se jár az eszük, mint a mulatságokon, meg az ilyesmiken. Nos, asszonyom, azóta se került elő az a lakbérpénz, illetve azóta se került elő az a férfi, aki elvitte öntől a lakbért. Igen, Don Isaias mondta, hogy egy férfi lakik önnél. Nincs semmiféle férfi a házamban. Ha-ho, ha-ho. Anna Joaquina, indulhatunk végre. Maga is látta, ugye látta, Donna Charo, hogy Anna Joaquina milyen képet vágott, amikor megjött az az ember? Nekem mondja! Na és ahogy beszélt vele, ez az egész nagyon furcsa. Én mondom magának, hogy ez ugyanaz a férfi, aki Señora Anna Joaquina házában volt, amikor elvittem a lakbért. Egy szál alsó gatyában járkált. Gondolja, hogy van valami? Jaj, miket gondol? Ahogy mondani szokás, rossz az, aki rosszra gondol. Szóval azt szeretnéd, hogy csináljak egy reklámkampányt a divatháznak? Igen. Alonso mesélte nekem, hogy nagyon ügyes vagy, tele ötletekkel. Ezért is bízlak meg téged. Ó, nem egyedül dolgozom. Van egy ügynökségem. Elég kicsit, de remek csapat vagyunk. Ne is folytasd. Te és a társaid fogjátok kialakítani a divatház új imázsát. Ígérem, hogy nem fogsz csalódni bennünk. Alonso azt is mondta, hogy nem csak profi vagy, de emberséges is. Tudom, hogy segítettél Krisztinának, amikor szüksége volt rá. Még Lucianával is szembeszálltál. Látom, hogy nagyon jól informált vagy. Ugyan, Alonso semmit sem titkol előlem. A fiad egy csodálatos ember, Vivian. Csodálatos ember. Te szereted őt, igaz? Ezt úgy értsem, hogy megfenyeget? Nem, asszonyom. Én csak figyelmeztetem magát, hogy vigyázzon. Engem nem tud átverni. Ne kiabáljon a szenyórával! Te csak hallgass el, hallod? Én a tulajjal beszélek, nem pedig veled. Nézze, asszonyom, egyáltalán nem tetszett, hogy amikor megérkeztem, kiderült, hogy lecserélte az árakat. Ezért szóljon a testőrének, hogy most rögtön adjon egy új kulcskészletet nekem. Most rögtön! Engedelmeskedjen, Fidencio. De, asszonyom! Kérem, adja oda a kulcsokat. Gyerünk, mozgásd a kutya! Lódulj már! Hogy te milyen jó kislány vagy, és nagyon szép. Pedig Krisztina lánya vagy, Szeretnélek utálni. De nem tudlak. Nem tudlak. Nem tudlak. Most már tudod. Mindig is szerettem a fiat, de ő ezt sohasem viszonozta. Soha. Ó, Luciana, hadd mutassam be Mária Hoszét. Reklámügynöksége van, és megkértem, készítsen egy költségvetést a divatház imázsának megújítására. Örvendek, asszonyom. Hogy képzeled? A szememre vetett, hogy amit én csinálok, az rossz? Erre gondoltál? Már ez is rossz?
Jobb, ha tudod, nem megyek bele. Még el sem mondtad, miről beszéltél Viktor Manuellel az előbb. Emiatt ne aggódj. Meg kellett beszélnünk valamit. És ugyan mit? A kettőnk ügyét. Andrész! Úgy örülök, hogy már jobban szíved. Vagy. Igen, hála csak Istennek. Csak ne szorítsd meg nagyon hátuleled, mert még fáj a sebe. Luana, hogy vagy szépségem? Nagyon jól. Akkor már dolgozol is. Remélem, igen. Már vártunk. Remélem. Szia, Andrész. Jó, hogy itt vagy. Szia, hogy vagy? Jó, sziasztok. Szervusz, Ophelia. Szia, Móni. Hogy vagy? Szia. Igen, köszönöm. Gyere, ülj le. Fogadj. Szervusz, Andrész. Miért nem mutatsz be a barátaidnak? Mondd csak el, ki vagyok. Rajta, Andrész. Lebb meg a barátaidat. Mondd meg, ki vagyok. Tessék, mondd meg. Beszélnem kell veled. Kérlek, gyere velem. Nem akarok elmenni. Mi ütött beléd? Ki ez a nő? Engedj el! Valaki, aki a sírból tért. Nem mondd már ilyet, Andrész. Jaj, Andrész. Ez nagyon morbid humor volt. De mondd csak, már jól vagy, ugye? El se hinnéd, mennyire hiányoltunk. Nélküled egyszerűen semmire sem mentünk itt, nem? Luciana, megállapodtunk, hogy a cég minden részlegét megerősítjük, hogy versenyképes legyen. Abban is megállapodtunk, hogy minden döntés előtt konzultálsz velem, és mire bejövök, lecserélted a reklámügynökségünket. Nem, szó sincs róla. A Vivian csak megkért, hogy tegyek néhány javaslatot a divatház új imázsának kialakítására. És amint elkészülök vele, azonnal megmutatta volna, hogy önök ketten dönthessenek az ügyről. Vivian! Csak emlékeztetlek, hogy én alapítottam ezt a céget, és én tartottam a csúcson sok éven át. És így is lesz. Krisztina mondta, hogy Szenyórát Duval erős jellem, de szerintem enyhén fogalmazott. Luciana már nagyon régóta egymaga vezeti ezt a céget, és régen mindenben ő döntött. Nem hajlandó tudomásul venni, hogy azóta minden megváltozott. Mivel most már én vagyok a fő részvényes, nehezen tudja elfogadni, hogy nem az övé az utolsó szó. Azt láttam. De ne aggódj, majd elintézem. Te csak tedd, amit kértem. Köszönöm, Vivian. Köszönöm ezt a lehetőséget. Hidd el, hogy minden tőlem telhetőt megteszek, hogy Szenyora Lucianának ne legyen kifogása, és te is elégedett lehess. Köszönöm. Mara, kérlek, az ilyen viselkedés csak még nagyobb fájdalmat okoz mindenkinek. Pontosan ezt akarom. Képzeld, erre készülök. Tönkreteszem Andrész világát. Lerombolom Andrész Duval imázsát. Csak is ez érdekel engem. Barbara, és ha pénzt ajánlanék? Mennyit? Gondolom, meg tudnánk egyezni. Nem lesz csekély összeg. Csak ígérd meg, hogy többé nem zaklatod Andrészt és a családját. Rendben. Még meggondolom. Tedd azt. Gondolkozz rajta, ameddig csak akarsz. Majd felhívlak. Várom a hívásod. Képzeld, még csak meg sem beszélte velem. Úgy döntött, hogy egy másik reklámcéggel dolgozik, nem egy nemzetközi hírűvel, még csak nem is az ország legjobbjával, nem. Alonso egyik barátját kérte fel, hogy készítsen néhány javaslatot a divatház új imázsának kialakítására. Mintha már a végét járna a cég, mintha már süllyednénk, és ő akarna megmenteni. Én Vigaszért jöttem hozzád. Elmondani, hogy még mindig nem tudunk semmit a lányomról. De mint mindig, neked az üzleti ügyek most is fontosabbak a saját családodnál. Nem. Viktor Manuel. Nem, Viktor Manuel. Viktor Manuel, fiam! Szerinted ez nem valami trükk? Csak meg akartam tudni, hogy valójában mit akar Barbara. Hiszen már mondtad, pénzt. Gondolod, hogy elfogadja az ajánlatodat? Ha láttad volna, hogy felragyogott a szeme. Talán rögtön az elején ezt kellett volna tenned. Pénzt ajánlani Barbarának. Sok problémát elkerülhettél volna.
Nem akarok belemenni az ilyen zsarolásba. Különben is én csak annyit tettem, hogy eltitkoltam Barbara létezését Viktor Manuel és Luciana elől. És azt se feledd el, hogy Barbara és én már réges-rég elváltunk. Ahogy mondod, elváltatok. A gond inkább az, hogy mindig azt mondtad Lucianának, hogy özvegy vagy. Nincs az a nő, aki elviselne egy ilyen hazugságot. Tudod, hogy nem sokára elválok Lucianától, ez már nem jelenthet gondot nekem. Ezt meg hogy érted? Talán lemondasz róla? Biztos, hogy komolyan gondolod? Eddig nem akartam eljönni, mert reméltem, hogy jó hírt hozhatok. De semmi, Krisztina. Beszéltem a kórházakkal, a Vörös Kereszttel, az árvaházakkal, a rendőrséggel. De senki sem hallott olyan kislányról, akire ráillett volna a személyleírás. Köszönjük, Csema. Köszönjük, hogy ennyit tettél Viktória érdekében. Nem akarom elveszíteni a reményt, hogy hamarosan megkerül. Én csak is azt akarom, hogy megtaláljam a lányomat. Hogy végre megint magamhoz ölelhessem. A ruhákat is, azokat is ki kell mosni. Igen, asszonyom. Jó napot, asszonyom. Jó napot. Asszonyom, óhagyja, hogy tálaljam az ebédet. Nem, Juanita, nem. Köszönöm, nem vagyok éhes. Kérem, bocsásson meg, asszonyom, de az idén nem állít karácsonyfát? Ezt mindig is Lisbeth intézte, de most, hogy már senki sincs a házban, úgy érzem, nincs mit ünnepelnem. Hát én tudom, hol vannak a lámpák és a díszek. Ha megengedi, akkor mindent elintézek. Tégy, amit akarsz. Nekem semmihez sincs kedvem, főleg nem ahhoz, hogy a karácsonyra gondoljak. Mire gondolsz? Azokra, akik egyedül töltik ezt az ünnepet. Ezt az anyád miatt mondod? Elszomorít, hogy most egyedül van abban a nagy házban. Még sosem volt ilyen magányos. Ez igaz, drágám, de kérlek, ne feledd, hogy ki mint vett, úgy arat. Ha az anyád nem mutat szeretetet mások iránt, akkor ő sem várhatja ezt másoktól. Akkor is fáj. Végtére is az anyám is. Eddig még sosem volt egyedül karácsonykor. Melletted már mindent másként látok. És fáj, hogy mások nem lehetnek olyan boldogok, mint én. Igen, de sajnos semmit sem tehetünk. Ezen nem tudunk változtatni, kicsikém. Tudom. De akkor is nagyon fáj. Szóval mit csináljunk? Nem tudom. Csak azt, hogy erre nem az én kezemben van a megoldás. Én csak egy valamit mondok neked. Nekem az a legfontosabb az életben, csak azt akarom, hogy te boldog legyél. Mm. És ezért bármit megteszek, amit csak akarsz. Ezt ígérem. Mm. Köszönöm, szerelmem. Köszönöm. Akkor hát tényleg úgy döntöttél, hogy végleg lemondasz Lucianáról? Mégis mit csináljak? Ő az, aki véget akar vetni a házasságunknak. Én már mindent megpróbáltam, amit lehetett, hogy ezt elkerüljük. Mi más tehetnék még? Egy szerelmes férfi sosem adja fel. Vagy már nem szereted Lucianát? Tudod, hogy szeretem. Hát akkor? Nagyon nehéz megmenteni egy házasságot, ha csak az egyik fél akarja. Tényleg azt hiszed, hogy Luciana már nem szeret? Hisz már annyiszor mondta, hogy semmit sem jelentek neki. Ezek szerint folytatni fogod a viszonyt Lorenzával. Nézd, Miguel. Abból, ahogy ragaszkodik hozzám, rá kellett jönnöm, hogy szeret. Annak ellenére, hogy Luciana mit tett vele, hogy Lisbeth sértegette, Lorenza csak szeretettel és gyengétséggel néz rám. Azt hiszem, ideje tudomásul vennem, hogy Lorenza szeret engem. Na és akkor? Nem mondd, hogy feleségül akarod venni. Miért ne? Köszönöm, nyomozó úr. Köszönöm mindazt, amit tesznek, hogy megtalálják a lányom. De kérem, amint megtudnak valamit, hívjanak fel. Van egy lányod? Eltűnt a lányod? Már nem tudom, mit tegyek, már nem. Szeretnék lerohanni az utcára, hogy keressem a lányomat, már csak ezt tehetem. Azzal semmit sem érnél el. Legszívesebben csak sírnék, már nem akarok. Sírjál csak, Krisztin. Ne folytsd magadba. Szeretnék egyedül lenni, sajnálom. Megszakad a szívem, hogy így látom, de nem tudom, mit tehetnék, hogy megtaláljuk.
Az egyik barátom újságnál dolgozik. Majd megkérdezem, mit kell tennem, hogy leközöljék Victoria képét. Figyelj, ez remek ötlet. De ehhez kell egy fénykép. Ne aggódj, majd adok egyet. Rögtön el is viszem. Elnézést. Halló? Ó, mi van, Maria José? Igen, igen, megvannak a képek. Nem, semmi gond, csak haza kell ugranom értük, ennyi. Jó, akkor sietek. Valahol itt van a kicsi albuma, a fényképeivel. Csak tudnám, hol, lássuk csak. Most már tisztába tettelek, már megetettelek, és most? Most már ideje lesz aludnod egy kicsit, jó? Aludj egy kicsit, gyere, gyere. Még mindig nem vagy álmos. Hogy nézett ki az a nő? Melyik? Aki csak úgy megjelent, hogy köszönjön Andresnek? Igen, pontosan ő. Nos, furcsa volt. Nagyon provokatív. Mindenképpen azt akarta, hogy Andres mutassa be nekünk. És Andres megtette? Dehogy. Miguel azonnal elvitte, és nem jöttek vissza. Úgy tűnt, hogy Miguel nagyon jól ismeri. Mondd csak, te is ismered? Meg lehet. Andres azt mondta, hogy az a nő a sírból támadt fel. És igaza is van. Most fordul elő először, hogy igazat adsz Andresnek. Vannak dolgok, amiket nem lehet letagadni. Ki volt az a nő? És miért éreztem úgy, hogy zavarba hozta Andrest? Ezt sajnos tőle kell megkérdezned. Jaj, ne. Mikább te mondd el. Nem tehetem. Ebben nem akarok belekeveredni. Miért nem? Van valaki, aki szenvedne ettől. És ha módonban áll meg kímélni, akkor meg is fogom. Ki? Ki az az ember? Nem mondom el. Egészséged. Miért kellett ide jönnünk? Nem akarod, hogy a cégnél megtudják, ki vagyok? Nem. Nem erről van szó, csak nem akarom, hogy az anyám... Én vagyok az anyád! Rendben van, rendben van. Hogy Luciana így tudja meg. Ez olyasmi, amit az apámnak kell közölni vele a megfelelő időben. Rendben, de most ne erről beszéljünk, hanem kettőnkről. Van egy eltűnt lányunokám. Igen. Igen, asszonyom. Van egy néhány hónapos kislányom, és sajnos valaki elvitte. Még nem tudsz anyádnak szólítani, igaz? Semmi baj. Igyekszem türelmesnek lenni. Nézd, tudom, hogy nagyon nehéz lehetett neked megtudni, hogy az anyád nem halt meg, de inkább mesélj a lányodról. Ez egy nagyon szomorú történet. Nem voltam szerencsés a szerelemben. Csapongó voltam. Régebben csak szórakozni akartam a nőkkel. Ugyan életem. Fiatal vagy, jóképű és gazdag. Ez így volt rendjén. Aztán... Egy szép napon... találkoztam egy kedves lányjal. Tiszta és gyönyörű volt, és szerelmes lett belém. És te is beleszerettél? Igen. Tiszta szívemmel szerettem őt. És feleségül vetted? Nem. Egy másik nőt vettem el. Nem a lányom anyját. Valakit, akivel boldogtalan vagyok. Victoria. Victoria. Édes kicsiké. Miért raboltak el tőlem életem? Miért kellett? Miért kellett elrabolniuk tőlem? Miért?
Victoria, kicsi, miért? Ő. Igen, persze, ő. Ő segíthetne. Ő biztosan segít megtalálni Victoriát. Ő majd segít megtalálni. Tudom, hogy segíteni fog. Segít megkeresni a lányomat. Ő majd segít. Hát ez egyszerűen iszonyatos. Ezt el se hiszem, drágám. Szegény Viktor Manuel, képzelem most, mit érezhet. És Krisztina? Vigasztalhatatlan. Eltűnt a drága kislánya. Na és mit mond a rendőrség? Még nyomoznak. Az apám még magánnyomozót is felfogadott, de még semmit sem tudnak. Semmit. Te mit keresel itt? Csak hazajöttem. Itt is maradsz? Ez csak tőled függ. Komolyan beszélnünk kell és döntenünk. Most. Nagyon gyorsan elkészültél ezekkel a képekkel. Azt hittem, tovább fog tartani. Tudod, egész éjszaka dolgoztam, hogy elkészüljek velük. Hova ez a nagy sietség? Szeretném, ha elég időm maradna megtervezni az esküvőt Krisztinával. Gondolom, most, hogy eltűnt a lánya, minden megváltozott, nem? Igen. Amióta eltűnt Victoria, Krisztina csak is rá tud gondolni. Nem is létezhet ennél nagyobb fájdalom. Ha tehetném, bármit megadnék, bármit, hogy ne szenvedjen. Ennyire szereted? Jobban, mint hittem volna. Őszintén remélem, hogy nagyon boldog leszel vele, Alonso. Ezt imádom, ez olyan természetes. Alonso! Alonso, mi van veled? Alonso! Alonso! Mondtam, hogy a lányod az unokám. Segíteni fogok. Segítsen megtalálni a lányomat. Könyörgök önne, segítsen ne megtalálni aggódj, őt. Ne aggódj, Krisztina, nyugodj meg. Segítsen, nyugodj kérem. Meg. Alonso! Alonso! Jó, semmi baj, ne aggódj. Akarod, hogy kihívjak egy orvost? Hívjam a magát. Nem, az anyámat ne. Már így is túl sokat aggódik. De mi történt veled? Semmi, gyakran megesik velem. Valószínűleg azért, mert mostanában nagyon keveset aludtam. Akkor most rögtön lepihensz. Gyere velem. Nem tehetem. Krisztinával kell lennem. Azért egy kicsit lepihenhetnél. Mária Hossi, elég, kérlek. Ne szólj semmit Vivianne. Rendben van. Semmit sem mondok neki. De úgy is meg fogja tudni, hogy mi van veled. Az anyád remek megfigyelő, Alonso. Ma nála jártam, beszélgettünk egy reklámkampányról, amit a divatház számára rendelne. És elég volt egyetlen megjegyzés, hogy rájöjjön, fülig szerelmes vagyok beléd. Jól figyelj rám. Most utoljára kérdezem tőled, hogy hajlandó vagy-e békülni, és akkor végleg itt maradok a házban. Vagy mi? Apa, most rögtön beszélnem kell veled. Jaj, Krisz, már annyira aggódtam miattad. Hol voltál? Miért nem szóltál, hogy hová mész? Elmentem Nicolas Obregonhoz. Megígérte, hogy megkeresi a lányomat, és tudom, hogy meg is teszi. Gyere, fiam, foglalj helyet. Négy szem közt akarsz beszélni az apáddal? Nem, anya, ne menj el. Valójában csak beszélni akartam valakivel. Miről van szó, fiam? Megkerült a lányod? Tudnak már valamit a rendőrségen? Nem, apa. Én már nem bírom így tovább. Te sem tudsz semmit. Nem. Az a magánnyomozó eddig még semmit sem tudott meg. Mit tegyek? Most mit tegyek? Nem múlhat el még egy nap anélkül, hogy megtudnánk valamit róla. Megkerül majd. Ne add fel a reményt. Komolyan ezt hiszed? Komolyan. A szívem ezt súgja. Tudsz valamit, Alonso? Mondd, hogy igen, hogy tudsz valamit Victoriáról, ugye? Nem. Beszéltem a rendőrséggel, de csak annyit mondtak, hogy nyomoznak. Még semmit sem tudni. Jaj! Nem! Victoria! Most mit tegyek, Alonso? Most mihez kezdjek? Mit tegyek? Köszönöm, anya. Köszönöm, hogy bíztatsz engem. Ne köszönd meg nekem. Bárcsak tehetnék valamit, érted? Tudod, hogy én is elvesztettem a lányomat. De ez most nem történhet meg.
Most bíznunk kell az Úrban, hogy Victoria megkerül. Még mindig nem sikerült megtalálniuk a kicsit. Sajnos még semmit sem tudnak. Biztosan nagyon nehéz lehet megtalálni egy eltűnt kislányt egy ilyen nagyvárosban, ahol több millióan laknak. Akárki is vitte el, csak is rossz indulatból tehette. Biztosan rejtegeti őt. De miféle gonosz szenvedély visz rá bárkit is egy ilyen cselekedetre? Csak a gyűlölet vagy bosszú? Ki gyűlölheti ennyire Krisztinát, hogy ekkora szenvedést okozzon neki? Ki? Ki? Tehát, ha jól értettem, Señora Tamara azt mondta, hogy elmegy a városból, mert az apja beteg lett. Rendben, Petróna, köszönöm. Na lássuk, hogy igaz-e az, amit mondott. Ehhez mit szólsz? Halló, anya? Halló? Nála van a kislány. Szóval nála van. Tamaránál van Krisztina lánya.